Magája a macska. Ha kihívónák, mondta a macska. A 6x10 a 23. Székely és a fia vágják a fát az erdőben. Ott fiam, még nem félek oda. Yeah! Oh baby! Klassz! Kelemen kabátban! Cool! Kelemen kabátban betör a bizniszbe. Ez egy tök profi kis nyári dal, és neked szól, hogyha cool face vagy. Nyári dallam, járj át a szívem, nyári napfény égeti a testem, téged akarlak, baby, gyere velem, tőle nem kell félni, love. Szegsütök újra, együtt érünk fel a csúcsra ketten, az éjszakában, táncra hív, Kelemen kabátban. Balaton part, napsütés, a szerelem íze benne még. Élvezd az életet, király a nyár, vakító napfény, a szereled vár. Bikinis lányok a vízparton, a legszebbek, én azt mondom. Tihany, Füred, Almádi, sehol sem lehet leállni. Újabb nyár, vár, ne parázz már, minden szuper, tök király. Bikinis lányok és ideg sörök, a Balaton parton a technó pörög. Danza con uno, balanza che va locura.